Sziasztok, újra itt vagyok, Laci, bocsi, hogy előző részben nem bírtam elköszönni. És igen, úgy látszik, hogy vége is van ennek a körnek. Hát akkor nem tudom, hogy mit csináljunk. Kreatív talán? Mert most nem nagyon tudok úgy csinálni, mert eléggé laggolok. Tudjátok mit? Jó, semmi. Erre felmegyünk újra. Nem kell beloginolnom? Jó, nem? Ez mi? PvP. Skywars. Menjünk kreatívozni. Elvileg is jó az. Ez mi? Jó, ezt tudom melyik. Vagy hát ezt tudom kié. Hát pontosan nem tudom, hogy kié, de ezt már láttam. A homom az a haverom telkénél van. Mi van? Úristen. Jó, igen, itt hülyeskedtünk. Hogy csak 250 blokkot lehet teljesen felrakni. Mármint 250 blokk magasat lehet építeni. Hát, és itt homokkal szórakoztunk, az alját kiütöttük. Gyorsabb állna, hogyha kétszer meg tudnám nyomni a space-t. Úgyhogy zuhanjak. Na mindegy. Csak azért, mert laggol. Az igen, az érdekes. Lol, amikor legutóbb bent voltam a szerveren, nem volt itt ez a Enderman. Nem is ilyen volt a ház, de mindegy. Per PH, azaz Plotman Home. Ezen haverommal építgettünk. Nem tudom mit, csak úgy építettünk. Ezt a haverom építette. Jó van, hozzá sem adott, kösz. Ezt meg én. Egy kreatívban is laggolok, na mindegy, akkor így megmutatom. Igen, itt nincs semmi. Hát ezt amúgy eléggé nehéz megépíteni. Egy olyan 20 perc alatt építettem meg, az azért elég sok. Bocsánat. Pedig nem néz ki 20 percnek. Na. Itt van az egyik szomszédomnak a telke. Ez mi? Ezt még nem is láttam. Tűzijáték. Nem tudom. Gondolom, lehet, hogy az van benne. Ez valamilyen kidobó volt, vagy nem tudom. Ezen van. Nincs too many items. Car. Igen, van. Mit tudom én, 55-ből 20. Nem, de akkor azt hogy addolta be? Nem tudom, mert azt hiszem, hogy ez csak too many itemsből lehet beaddolni. Ezt itt köszöngetünk egymásnak. Bocsi, de nem nagyon fogom mit ért, vagy nem nagyon fogom érteni, hogy mit ír. Where can we get it?
Jó van. Nem nagyon tudok angolul. Nem. Nem érti meg, hogy magyar vagyok, na de mindegy. De ez milyen hal? Mi van? Ja, ezt is így meg lehet sütni, vagy mi? Ja, ott van. Jó, csak új kinézetet kapott. Nem nagyon szoktam 1.2-zni. Sőt, alig. Hát, nem tudom mit csináljunk most. Itt van ilyen, hogy spawn. Gondolom biztos nem. Aha, 3 szekund. Mielőtt majd kérnétek, hogy csináljak ilyen mesteremcés videókat, bocsi, nem tudok. Egy, azért, mert nincs fent a gépen. 2, meg azért, mert hát utálom a mesteremcét. Állandóan, hogyha egyszer káromkodunk engem, akkor állandóan kikikkelnek. Mindenki más hackkel a PvP-ben, Godol, meg ilyenek, mikor nincs is rangja. Hoveron meg elkezd speedhackelni, azok meg speedhackelnek, spiderhack meg ilyenek. Hoveromat meg kibannolják a szerverről, azokat a többieket meg egyáltalán. Nem kapnak érte semmit. Tehát eléggé érdekes a mesteremcé. Na de mindegy. Ez mi, ezt még nem próbáltam ki. Ja. Skywars-ot is szeretem. SV Join. A Skywars az olyan, mint egy Skyblock terület, csak ott neked kell túlélned 3 gyerek ellen, és bocsánat, na és hogy őket kell lelöknöd, meg ilyenek. Megölnöd, lelöknöd a Izlandról, és van ilyen gyémántérces láda, vagy egy gyémántblokk, és mármint hát nem gyémántblokk, egy gyémántérc blokk, és azon egy láda, és ugyanez csak vasból, hogy egy vasérc blokk, és azon meg egy láda. Hát a gyémántos ládában, most így mondom, abban elég értékes dolgok vannak, na és le is dobtak, már is. Hát a vasérceset meg nem tudom, mert soha nem arra szoktam menni, hanem a gyémántércesre. Hát, és nem szoktam semmit se csinálni, vágok fát, azt átkraftolom, kiszedem innen az egész földet, és ennyi. És már is elmegyek a gyémántérces ládához. De nem tudom, ti bárhogy csinálhatjátok, ott van a... ez mi? Hogy ott van a vasérces láda is, és középen meg a gyémántérces láda. Mindjárt megmutatom. Ott. Gratulálok, az meg felgyújtja magát. Ügyesek az angolok. Vagy hát nem tudom milyen nemzetiségű volt ez a gyerek. De gondolom angol. Na igen, ezt szoktam csinálni. Ahogy látom, még senki sem indult el. Egy embertől már le is esett amúgy. Már csak 3-an vagyunk bent. Ha jól látom.